A Viharsarokban, Orosháza környékén nőttem fel. Apám falusi orvos volt, gyakran hívták tanyasi beteghez. Sokszor vitt magával, s a lassú parasztszekereken órákon át döcögve bámultam a végtelen, de geometrikus alakzatokkal változatos síkságot. Ebben a környezetben, az Alföldön, itt éreztem át először a lét titkait. Alföldi paraszt nép között nőttem fel, Pusztaföldváron, és az első verseimet is az ottani környezetben írtam. Első versem a harangos kútról szólt. Az az ösztön, amiért én írni kezdtem, tulajdonképpen az azonosulás érzése volt. Kezdetben kétségtelenül a vidéki környezetemmel azonosultam, később azonban ez az azonosulási határ egyre tágult, és az emberiségbe torkollott. Úgy érzem, hogy én azért írok, hogy az emberiség ügyét szolgáljam, az emberiség jövőjéért harcoljak. Az emberiség fejlődésében nagyon nagy szerepet játszanak a írók, minden bizonnyal a költők is. Az emberiség fejlődése lépcsőzetesen, és talán ezt is mondhatjuk, az előre haladó ég alakú mozgásban történik. Most, amikor egy új költő, egy új író vagy egy új gondolkodó az ő saját gondolataival teret kaphat, egyre szélesebb rétegek veszik át ezeket a gondolatokat, és ezek lépcsőzetesen, vízszintes irányba is szétterjednek, tehát véleményem szerint eljutnak a tömegekhez, illetve mindig nagyobb és nagyobb tömeghez juthatnak el. Ez azt jelenti, hogy nagyon nagy a költő felelőssége. Nagyon nagy a költő felelőssége. Nem csak a felelőssége, hanem a kötelessége is nagyon nagy. Úgy gondolom, hogy ha én például írok valamit, aminek nincs semmi jelentősége az emberiség szempontjából, akkor jobb, ha nem is írom meg. Az a kultúra, amelyikben élünk, az a magyar népet is átfogja. Tehát én annak a kultúrának, amelyikben élek, a magyar ágát szeretném előbbre vinni. Hogyan tudja lemérni verseinek hatását? Közvetlen környezetemben van már egy olyan kis kör, amelyiken azonnal ellenőrzöm a verseim hatását. Amikor ez a kis kör, ha nem is jóváhagyólag, de mondjuk helyeslően tudomásul veszi, akkor merek tovább menni a verseimmel, de önmagam is rendkívül erős kritikával nézem át újra és újra a saját verseimet. Hogy következetes maradjak mindig önmagamhoz, arra tulajdonképpen nekem nem is kell törekedni. Mert ez annyira természetes, hogy nem is tudok más csinálni, mint írom azt, ami szükség szerint belső parancsoló erővel kitörni akar. A témáim tulajdonképpen az életnek az összes variációja, az sorsnak, az eseményeknek, a mai életnek rengeteg változata, természetesen átszűrve önmagamon, a saját érzelmeimen, akaratomon, fejlődésemen és tragédiáimon keresztül. Én valóban nagyon erősen figyelem az emberiség sorsát és a történelmet, majdnem azt mondhatnám, hogy a világ én vagyok. Hogy itt mi az, ami legjobban veszélyezteti létünket, azt hiszem, hogy erre már nem csak én, hanem nagyon sokan egyértelműen feleltünk, a háborúnak olyan alakja, amely minden emberi képzeletet meg fog haladni, amennyiben egyszer remélhetőleg talán soha ne is valósuljon meg, de amennyiben megvalósulna, súlyosan fenyegetni az egész föld létét. Hisz abban, hogy verseivel sikerül valamit elhárítani az emberiségtől? Hogy a verseimmel el tudok-e valamit érni ebben az irányban, hát azt nem gondolnám. De hogy a regényemmel, az 3 űrszigettel el tudtam, szeretném elérni ezt, abban biztos.